Még egy fontos dolgot, ugye adjon Isten karikásostor világbajnokság, magyar termékeket próbálunk vele népszerűsíteni, amit magyar termelők állítanak elő, és a Magyar Családellátó Szolgálaton keresztül juttatnak el mindenhol. A holnapi napon majd találkozni fogunk a Családellátó Szolgálatnak a vezetőjével is, aki végig rengeteget megtett annak érdekében, és maga a szervezet is megtett annak érdekében, hogy itt ez a verseny létrejöhessen. A fődíj egy 400 000 forint értékű szürke marha, nem borjú, nem egyéb, ez egy rendes szürke marha. Na most van egy nagyon fontos dolog, pénzre nem lehet majd becserélni. Mert az, hogy a Tesco-ba költse vele ezt a pénzt valaki, amit itt amúgy magyar gazdálkodóknak a adományából jött össze, hát ilyen nem lesz. Tehát majd utána persze feldolgozás és egyéb kapcsán lehet majd egyezkedni az üggyel kapcsolatosan, de itt pénzre becserélni és mondom Tesco-s vásárlószatyot ebből megtölteni nem lehet. Gondolom mindenki érti, hogy miért zajlik ez így. Aztán a karikásostor világbajnokság második díja aranyozott karikásostor, méghozzá népi iparművészeknek a terméke, zsűrizett termékről van szó, és a harmadik díj pedig a Családellátó Szolgálat 100 000 forintos utalványa, ami végig is azt jelenti, hogy 100 000 forint értékben a Családellátó Szolgálattól lehet rendelni a kolbásztól, a són keresztül, gyümölcsléig, bármit, és azt megkapja az adott család. Plusz egy kulacs. És plusz egy csikóbőrös kulacs, ami 5 literes. Tehát csak borívóknak ajánlom, akik legalább naponta annyit megisznak, mert a hűsbort egy napig azért hűsen tudja tartani az a csikóbőrös kulacs. De hát aki 5 literre van hitelesítve, az szóljon, vagy legalább akkora társasága van, akivel szívesen megisz. A gyermekversenynél egy díjazás van, egy fődíj van, aki a győzni fog, a 100 000 forintos családellátást tud majd nyerni. Tehát az is valami, én tudom, mert mi 20 000 forint, 30 000 forint értékben szoktunk a Családellátó Szolgálattól hozni dolgokat, és hát rengeteg dolog szokott lenni a konyhában, amikor ezt ki szokták pakolni. Ez a rendszer ez úgy működik, hogy önök a Családellátó Szolgálatnak a honlapján keresztül, hát itt a csikóbőrös kulacs. Tehát meg lehet rendelni a honlapon keresztül, és ha jól tudom, immáron több mint 150 magyar településen ki is tudják helybe szállítani, hogy egy bizonyos értékösszeget elér. És ami még egy fontos dolog, hogy közben megalakult a Székely Családellátó Szolgálat is a Magyar Családellátón keresztül, és ez azt jelenti, hogy a székelyföldi termékek is érkeznek már be ide, tehát egy szerencsés dolog mindaz, ami itt zajlik. Néhány perc múlva kezdődik a verseny, addig pedig átadnám Király Rolandnak, a Magyar Családellátónak a vezetőjének a szót néhány percre. Adjon Isten, jó napot kívánok mindenkinek! A Magyar Családellátó Szolgálat alapítója vagyok. Én azt gondolom, hogy ma 2012-ben a Kárpát-medencében minden magyar vállalkozásnak el kell döntenie, hogy mi mellé teszi le a voksát. A Magyar Családellátó Szolgálat magyar emberekből áll, magyar embereket szolgál ki, családokat lát el. Én azt gondolom, bármilyen gazdasági erőn keletkezik a mai világban, el kell döntenünk, hogy a magyar magas kultúra irányába milyen lépéseket, milyen támogatásokat teszünk. Én azt gondolom, hogy a Baranta és a Magyar Családellátó Szolgálat Szövetsége hosszú évtizedekre ezen a napon elkezdődve le tudja rakni azt az alapot, amivel egyfajta példamutatást tudunk arra mutatni, hogy a Magyar Emberek Szövetsége, lásd Magyarok Szövetsége, a Baranta, a Magyar Családellátó Szolgálat, hagyományőrzők egy példát mutassanak arra, hogy megkeressük, mi az, ami összeköt minket, magyar embereket, és távolodjunk el attól, hogy mi az, ami elválaszt minket. Én azt gondolom, és azt kérem minden magyar vállalkozástól, hogy erején felül, de mindig támogassa a magyar kultúrát, mert ez a szellemi háttér az, ami a hosszú távú jövőnket, mind gazdaságilag, mind kereskedelmileg, mind szellemileg meg fogja alapozni. Nincs más út. A hátunk mögött a szakadék van, a hátunk mögött egy fal van. Köszönöm szépen mindenkinek, hogy megtisztel ezt a versenyt. Nagyon fontos, ezt a versenyt soha senki nem veheti el a magyar emberektől, hiszen a karikás ostor a magyar kultúrának egy olyan alapja, amire lehet bátran építkezni. Itt sokfajta vágta, itt sokfajta verseny történik ebben az országban, ahol az angol telivér lovak a magyar lovakat megalázzák egy nem méltó, nem összehasonlítható versenyben. Itt az idő, hogy egy olyan világversenyt alapjait tegyük le és kezdjük el,
amellyel a magyar megmutathatja a magyar virtust, és megmutathatja, milyen a Kárpát-medencében a férfi, és milyen legyen a nő. Nem titkolt szándékunk, hogy a hagyományos férfi szerepet és a hagyományos nő, asszony szerepet előtérbe helyezzük, és megmutassuk gyermekeinknek példamutatáson keresztül, hogy nem csak a számítógép, nem csak a menedzserek, nem csak a politikusok léteznek ebben az országban, hanem olyan hagyományőrzők, akik már nem csak őrzik a hagyományt, hanem élik mindennapjaikban. Köszönjük szépen, minden jót kívánok! A Magyar Családellátó Szolgálat és az Országos Baranta Szövetség szervezésében a Magyarok Országos Gyűlésén megrendezett Adjon Isten első karikásos világbajnokság gyermekkategóriájában 6. helyezést ért el Botos Huba. Tapsoljuk meg! 5. helyezést ért el Jancsó Buda. 4. helyezést ért el Bertalan Márton. 3. helyezést ért el, és ezzel a Családellátó Szolgálat 10 000 forintos családellátását nyerte Vejde André Zalaegerszegről. A gyermekkategória 2. helyezettje Fígelman Bálint, aki a Családellátó Szolgálat 50 000 forintos családellátását nyerte. És a gyermek kategóriájában győztes lett Sági Péter, a Budafokos Baranta csapat tagja, aki a Magyar Családellátó Szolgálat 100 000 forintos családellátását nyerte. Felnőtt kategóriában 6. helyezést ért el Tusori Zalán, keceli versenyző a Zrínyi Baranta csapatából. 5. helyezést ért el Király András, a Magyar Családellátó Szolgálat komáromi csapatából. Negyedik helyezést ért el Pasterkó Márk, szintén a megye barantásai közé tartozik. A 3. helyezett lett, és ezáltal a 5 literes csikóbőrös kulacsot, valamint a Családellátó Szolgálat 100 000 forintos családellátását nyerte Lászlófi Endre, Napsolyon Baranta csapat tagja, Kunszentmártonból. Álljál ide ki rendesen, itt ostorral párbajozó embereket hagyj ismerjenek meg valamilyen úton, módon, és akkor na, ebből már a bajtársaidnak egyből van mit illetgetni, és akkor a 100 000 forint értékű családellátás pedig majd pontosítjátok, hogy mit szeretnétek. Köszönöm. És akkor 2. helyezett lett, és egy 300 000 forint értékű aranyozott karikásostort nyert a nyíregyházi versenyző a Zrínyi Baranta csapatából, Falatovics Ádám. A verseny úgy hozta, hogy az első 2 szám után az a 2 versenyző került a párbajban egymással szemben, aki az első 2 helyen állt a pontversenyben az első 2 versenyszám alapján, és hát végig is aki a párbajt nyerte, az lett a végső győztes is, ő pedig nem más, mint Zink Baldur Ruben, budapesti versenyző a Zrínyi Baranta csapatából.
Az ő nyereményét nyakban nem tudtuk idehozni, ez egy 400 000 forint értékű szürkemarha, kb. 600 kilós, tehát ebből kifolyólag nyakban még nem hordható. Gratulálunk! Hát tisztelt Hölgyeim és Uraim! Még egy néhány fénykép és fotó, meg fényből készült kép. Tapsoljuk meg az első karikásos világbajnokság győzteseit. Reményeink szerint minden évben meg tudjuk rendezni egyre bővülő létszámon, és annyit tudok elmondani, hogy körülbelül olyan 5-600 fő rendszeresen végignézte a küzdelmeket, ez pedig eléggé megtisztelő, ezen harcművészeti versenyeken ritkán fordul elő ilyen létszámban való részvétel, mármint a nézők tekintetében. Szólítanám egy rövid percre Király Rolandot, a Magyar Családellátó Szolgálatnak a vezetőjét, aki támogatta a versenyt. Adjon Isten, jó napot kívánok! A Magyar Családellátó Szolgálat alapítójaként meg szeretném köszönni a munkáját a Székely Családellátó Szolgálatnak, az Erdélyi Családellátó Szolgálatnak, a Magyar Családellátó Szolgálatnak és a Baranta Szövetségnek. Köszönöm szépen a munkájukat. Megtiszteltetés volt a csapat egy részét vezetni. Ez egy népi kezdeményezés, alulról jövő, pályázatok nélküli, állami támogatás nélkül megrendezett nagy rendezvényen belüli kis rendezvény volt, és nagyon remélem, hogy egy szép dolgot tudtunk útjára indítani, és a Magyar Családellátó, aki a magyar családok egészségére odafigyelve, a magyar kultúrát támogatva szeretne példát mutatni a magyar vállalkozásoknak arra, hogy csak összefogva, csak válvetve van esélyünk a Kárpát-medencében. Nekünk senkire nem kell odafigyelni a világon, a világnak kell odafigyelnie ránk. Köszönöm szépen, minden jót!